Na, hello, sziasztok, hello, Mut, az Tiki a nap királya, meg hello Barn, meg Pabondez, meg Ákos, meg Kinles, meg Sicario, meg Mobile, meg Fanboy, meg Quick, meg Teve, meg Chris, meg Sumi, meg Froyo, meg szia Chris, meg szia Sumi, Froyo, hoppá, Sumi ingyen kapott, egyet, nem mindegy, szia Csabi, meg szia, hello, meg szia jó, meg jó, akkor szia mindenki. Két kézzel volt ráadásul. Sziasztok. Na, sziasztok, hello. Na, Poe. Hát ez az AJ, ez az. Na mindegy, szóval itt az ideje, hogy ne csak quiz legyen, hanem csak, nem mondjuk csak simán videózás, mert egy csomó videót küldtetek. LOL 2v2. Hát nem tudom, így nyomtuk egy párat. Nekem az volt a tervem, hogy csinálni belőle valami kis custom akármit. Sőt, több ötletem is volt, én nincs is már benn. Hát akkor meg az pláne. De hogy ugye nem lehetett custom game-et csinálni. Úgyhogy ja. Úgyhogy ja. Szia, mi botox. Úgyhogy van itt egy pár videó, amit ti küldtetek. Nyilván. Ki más. Ez hosszú videó, ezt Csemege küldte. Ráadásul nem is angol, sem magyar, úgyhogy mindegy, de menjen, ez elvileg hát elég para. Viszont van felirat. Bele fogok tekerni. Sziasztok. De ez félig horror is, ahogy hallom. Hát akkor én ezt most megbászom. Szia, Kefux. Nie podbijajcie do niego, tylko siadajcie tu normalnie. No spokojnie musisz to zrobić, żeby tu wejść. Nie naróbcie mu przypał, nie? Teraz tu chodzi, tak? Tak. Robi ten moon parnas? Tego moon parnas robi z tym księżycem? W tym momencie. Szevasztok. Jedzonka wariant. Witaj, pozdrawiam! Dwa. Nincs. De láttad milyen magas? 5. 6. 7.
8, 9, 10. Minden tizediknél pihen egy kicsit. Jó, de az valami nem, mármint az nem ilyen volt, nem? Az valami kretén volt, aki, már hát, hogyha lehet így írni. Az izé volt, nem? Aki kimászott minden ilyen szarnak a szélére, azt lelógatta magát, meg ilyenek. Azért az nem ugyanaz. Aha, jó lehet. Mi a fasz csinál? Jak coś, to ta koszulka jest na sprzedaż. I sorry, ale tania nie będzie. Na császik jó. Ja, de én arra értettem, hogy a pólót, tehát levette a pólót, arra értettem, hogy mi a fasz csinál. Azt ilyenkor amúgy ezután mi lesz? Megbüntetik? Na, nyilván nem úgy megy ez csak, hogy na jó van, akkor itt te elkezdesz mászni, az fölmász az épületen, azt így, jó van, ez szép volt, akkor hogyha sikerült, akkor szép volt, mehetsz. Nie, to było 11, to było... Szia, szia. Megmásztad? Hát akkor jó van, szép volt, mehet. Hát amúgy ne, igen. 14, 15. Dobrze jest. A, Zgodnie z planem. mármint azt akartam mondani, az a baj, hogy ezekkel nem lehet mit csinálni. Amint, hát most nem tudom, hogy baj-e vagy nem tudom. Około 15 listewek pode mną. Hát most hiába, most mit csinálsz, becsukják, most ezért nem fogják nyilván lecsukni, de nem tudom, bezárják kicsit, megbüntetik mondjuk kis pénzbírság, vagy mit tudom én. Azt nem tudom, pár hónap múlva meg fogja magát, azt 17, 18, mászik egy másikat. 19, 20. Hát nyilván amikor már, nem tudom, a kb. Az 5-nél volt, akkor már ott nem nagyon volt visszaút. 20 pięter, siemano. Ja, fent hagyta a pénztárcát, azt nincs lift. 20 listwa, czyli około 10 piętra. Jeszcze tylko 50. Aha. No dobra, co mogę powiedzieć? Że to jest właśnie moje spotkanie z widzami w Paryżu. Eddig legalább közel, de így innen. Tam widać moich widzów. No i co? Jadymy, nie? Jedziemy z tym projektem, który siedzi w mojej głowie. Hát amúgy ennyire igen. Vagy nem tudom, kényelmetlen ezt látni is felülről, lefele. końcu jestem gotowy, żeby to zrobić. Ez annak számít. Także robimy to. Hát az ilyen nem tudom. Się pierniczyć. Néha jobban, néha kevésbé, de azért pár emeletig meg vagyok. Warunki pogodowe są... Hát ez már nem pár emelet. Igen, azon gondolkodtam, hogy itt mászik föl mondjuk, és mondjuk fölmegy egy szintet, az bent valami olyan dolog történik, amitől mondjuk nem is bent ijednek meg, vagy valami, hanem hogy ő
Na, az mondjuk baj is lehet. Na tessék. Ember, hát ez... Hi. I have plan. Now is 50 meters, 11 minutes on the wall. I think 50 minutes on the top. Okay? Oké, persze, oké. Szedd rakj el. Hát ők szerintem, velük lehet le volt dumálva. Meg hát most mit csinálnak? Mit csináljanak? Vagy nem tudom amúgy, mit csinálnak, hogyha mondjuk valami biztonsági emberek lettek volna, vagy olyan. Megfogjuk a kezét. Nem mész tovább. És ott meg oda bilincselik valamihez, vagy mi? Szia Briszmók, szia mindenki. Amúgy lehet, hogy van, lehet, hogy de nem tudom, az is azért para. Mármint... Nyilván nem nyúlt be meg semmi, most kinyúlni érte, véletlen történik valami. Hát nem tudom, de látom azt, hogy... Így annyira nem para, de előbb amúgy kívül, jobban mutatták így oldalról kívülről lefele, az parább volt. Ez a redőnyös rész, ez elég... Amint, hát... Tudom, olyan... Zaraz będzie połowa. Na nézd, de megcsinálta azért, mennyi embernek a programot délutára. 16? 16 floors. Az már olyan távol van, hogy nem is látszik rendesen. Aztán nagyon sok van. Ciężko będzie to wciść poniżej godziny, no ale spróbujemy. Hát azt mondta kb. 50 perc, és most van 30-nál. Szóval benne van, hogy már, hát mondjuk tényleg úgy tűnt, hogy nincs a fején, de azt mondta, hogy kb. 50 perc, nem? Jaj, onnantól lett volna még 50? Az lehet. Hát akkor még bőven van hátra. Nice. Fú, te! Igen. Te is érzed, piszok.
Co jak tam strażoki? Strażaków jeszcze nie widać. A, jednak są. Ne nézd már le! Így oldalra. Ah. To znowu banut. Hello Viktor, neked is szép estét. Szép fodista. Én nem tudom. No, tak to się można wspinać, nie? Nie, to jest strasznie dużo dla głowy. GG. W sensie fakt, że oni te okna tak otwierają, nie? Możliwość ucieczki na każdym piętrze. Itt kelt föl. Vágod, GG, To jest így taki anioł stróż. így aludt és fölkelt itt a épület oldalán. Będzie. Nem értjük, nincs, mi se értjük. Tak sobie myślę. Ő most lefele nehezebb nem tud menni, úgyhogy inkább fölmászik szélifcsó. To ciężko, ale będzie już połowa. Itt spawnol. What? How the floor? 3-0. 3-0. Okay. Half. Middle. It's half middle. Yes. Rossz hallani is, nem? No. I need roof. Az igen. Okay. Hát az igen fanboy. Jó, megpróbálom majd. Köszi. Azt hiszem, a plusszal még nem játszottam. Bár az rosszabb, mint... Elvileg az rosszabb, mint bármelyik. Nehezebb, mint bármelyik. Annál könnyebbeket se tudtam megcsinálni. To już fajnie. Az lehet ilyen életcél, hogy egyszer majd. Raz cik, cyk. Cyk. Hát az rendes szar volt hallani, hogy azt mondja, hogy még a felénél van. Szia András! No sorry, ale w tym odcinku za bardzo się nie rozgadujemy, bo oddech. Oddech i matematyka. Ja, volt valami. Dwie moje słabe strony, dlatego trzeba się na nich skupić. Odwaga i siła to nie wszystko. Trzeba jeszcze oddychać i liczyć. Także oddychaj i licz. Raz. Wspinam się tu już drugi raz w życiu. Pierwszy raz wchodziłem tamtędy. Po tej Dają neked. drodze, że tak powiem. No, a tędy jeszcze nigdy. Szia Darko, man. Natomiast Alan Robert kiedyś wszedł tu po rogu. Jakby po krawędzi, nie? To było mocne. Alan Robert jest królem. Alan Robert is king. The best urban climber in the world. And Marcin on the right hand side. Cheers, man. Oddech i matematyka. Raz. Dwa.
Jó, innen alulról nem vészes nézni. Czyli jeszcze 20 pięter. Benji, köszi szépen a 15-öt, köszönöm. Én pont ezen gondolkodtam, hogy... Hát mármint ő is megmásztam egyszer, meg egy másik faszi is. De örülhetnek itt, akik építették az épületet. Hogy hát bazzeg, de jó lesz ez majd így, és hát az emberek meg itt mászásra használják az oldalát, azt állandóan jönnek. Jó, nem állandóan, de köszi szépen Vandergor. Kösz. 33 ezret. Sziasztok. Bonjour. Chyba, że Sebastian Wichary, który zrobił soundtrack do tego odcinka. Pozdro Seba, dzięki. ...53 minuty na ścianie. De úgyis ilyenkor most mi a... Van erre bármilyen protokoll, hogy mit csinálnak itt a, mit tudom én, a tűzoltók? Azon kívül mondjuk eltakarítják onnan az embereket? Wiatr jakby ustał, dobrze jest. Leterítenek valami... Hát igen, ezt akartam mondani, hogy kiraknak ki valami kis izét, amire ráesett véletlen. Vagy itt leereszkedik valaki, hogy hogy elkapja, hogy úgy van. Halo, siema, jak tam? No już prawie jestem. Szívezes ember. Tip, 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 tip. 43 piętro. Raz. Azt mondod mindegy, mi van alatta. Nincs olyan matrac, ami annyira annyira puha, hogyha véletlen úgy esik rá, akkor mégiscsak túléleti. Nincs. Hát mondjuk látom én is tudom elképzelni, csak aztán lehet, hogy valaki azt mondja, hogy jó, hát ő már van. Ja, aha, igen, azt mondjuk, na ilyen hálót el tudok képzelni. De ahhoz mit tudom én, ahhoz kb. Kellene valami daru, vagy nem tudom, hogy olyan magasra ki tudják feszíteni. Ha mondjuk most volt egy fél órájuk, lett volna egy fél órájuk kb. Godzina 2 minuty na ścianie. Do dachu już jest blisko. Godzina 2. Godzina 2 minuty na ścianie. Do dachu już jest blisko. Czas mniej więcej podobny jak 3 lata temu. Na tej, powiedzmy, łatwiejszej drodze. Sehogy, ja. Szia Szilva, dereg láttalak, mi a helyzet, hogy vagy?
Nem tudom, hogy hova feszítették volna ki. Ez lengyel. Hát de mit tudom én, érted? Lehet, hogy van valami olyan kurva nagy matrac, kijöttek volna egy 30 perc ezelőtt, és akkor ott lábbal pumpálták volna már egy fél órája. Ez szar volt. Szia Szintroxin. Szia Zsoca. Ja már, hogy helyileg, az lehet. Az persze. Aha. Ja, de ez azért, ez nagyon sokkal magasabb, amit küld. Tehát az 25 000 feet. Az azt jelenti láb. Nem, ez sokkal magasabb. Mondjuk jó közel volt még így is, baszki. Ezt hívogatják, basz meg. No halo? Powiedz jak będziesz gotowy. Jestem prawie przy samej górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Igen, kb. Na dachu. Mikor érsz fel? Már kész a kaja, várunk. De hajolgatsz már, há? Tudom, nekem nagyon úgy tűnt, hogy az ablakokat csak olyan... tehát olyan kicsiréssel lehet nyitni, nem tudom, annyira lenne ott célszerű ezt megpróbálni. A tetőre kérte a kaját kiszállításra. De vannak ezek a kis részek, ahol lehetett nyitni. Tehát ott azok a kis lapos kis részek, azokat lehet nyitni elvileg. Nem, én nem láttam. Mint vágom, hogy miről szól, meg vágom, hogy ki van benne. Meg néztünk tőle videót is, de a filmet nem láttam. Azt a videót néztük, amikor hogy hívják a másik falmászós faszit. Most a neveket teljesen nincsenek a fejembe. Néha így, lehet, hogy tényleg öreg, de idősödöm, most nem tudom. Néha, hogy mindenre emlékszem, ilyenekre, de máskor meg így nem jut eszembe semmi. A mitbó. De milyen? Na mindegy, azt a videót láttuk, amikor őt elviszi. Őt elviszi freesolózni valami, nem tudom, valami sziklát másznak meg. De az is elég para volt. Ezt mondta is, hogy ő, hát otthon nem mondta el, hogy most itt szabadon fognak mászni. Ez biztos sokat segít, hogy mászol, aztán hirtelen itt van 800 ember telefonnal veszi föl. Polák, igen.
Igen, arra gondoltam, Twin, köszönöm. Rá. Igen, ez nem is a tető. De amúgy... De kurva jó egyébként, hogy itt három, vagy nem is tudom mennyi volt, 3 ablaknyi van a teteje előtt. Ott még az emberek telefonnal veszik, hogy hát ha az mondjuk a koncentrálását megtör egy kicsit. Úristen benne. Hát amúgy az mennyivel szarabb lefele mászni? Mint azt mondanám, hogy szarabb, de tényleg szarabb amúgy. Mármint itt csak azért kezdem, mert itt lehet, hogy annyival nem szarabb. Fején lefele. Úgy alapvetően biztos szarabb, de ezen hogy mondod ezt, ezen a felületen, amilyen kapaszkodók voltak, itt lehet, hogy annyira nem vészes. Igen, aha. Mindegy, mindenhogy szar. Na nézd meg, hány embernek megcsinálta a délutáni programot? Ja, így nem érvényes? Mondjuk egy pár felvétel készült róla, úgyhogy lehet, hogy rá tudják bizonyítani. Bravo! Na erre volt itt más. Zotya küldött autósat. Look at me. Look over there. Ha! That is the Lucid Air Sapphire, and it's the triple motor nightmare. Hát ezt meghagyom nektek. Inkább nem is nézek utána. Everyone wants answered is, will it finally unseat that f***ing Tesla Model S Plaid as the quickest accelerating production car of all time? Meh. What I want to know is, will it unseat the quickest accelerating gasoline-powered production car of all time, 1,500 horsepower Bugatti Chiron Pure Sport? And there's the little boy on his bike. Sit up. Listen, Josh Heron, the last time I was here, I told you I was going to bring really quick cars. You think your little toy can keep up with the big boys? Ez lehet hangos lesz. Hallotok? 35 years ago, when most of the German auto industry made an agreement to limit their cars to 155 miles an hour so that wide open sections of Autobahn would be safer, the fastest car in the world could accelerate to 116 in the quarter mile. Within just a quarter of a mile, each of the cars here can get to that 155 mile an hour German speed limit. Hell, they can all do 60 miles an hour by the time they get to the end of your driveway. Mindegy, majd találkozunk a videó után akkor. Cars as fast as the Tesla Model S Plaid can get you kicked out of a drag strip for not having a roll cage, a full face helmet, competition license, or even parachute. Okay, these cars aren't just fast. Racing against other cars is like racing a stealth bomber against a tricycle.
The last time we raced a Plaid, we included a BMW M5 and gave it a 70-mile-an-hour starting advantage. And the Tesla still won, but the Lucid Air Dream Edition didn't. And so we're back with an engineering prototype Lucid Air Sapphire. This is mechanically identical to the car that's about to go into production, so if the Lucid loses here today, well, the Lucid engineering team loses their job. With an additional rear motor, 1,200 plus horsepower, and grippy Michelins, the Sapphire can finally go head-to-head with Annyi the ló nincs is. motor, 1,020 horsepower Tesla Model S Plaid. Kiron, mi? They both get to race the speed and horsepower champion. And look, nothing comes close to a Bugatti. Not in price, not in engineering, and certainly not in opulence. This is a Chiron Pur Sport, which means it has a fixed wing. It also has Cup 2R tires, no sound deadening, and shortened gear ratios. To say nothing of the 1,479 horsepower. So now we race. Dóri. Köszi a raidet, sziasztok, szia Kiron. Olyan hangok vannak, mint hogy a repülőgép szállna föl, nem tudom. Oh, we're gonna have a winner. Megállították az időt. This is gonna be a production car world record because that is a 9.1. Időhurka. Tényleg egy kis időhurka. This is just regular old asphalt. The last time we raced a Lucid versus a Tesla, the Lucid was 8 car lengths behind. Now it's 3 in front. And you wouldn't have thought that going from 1,111 horsepower in the Lucid Air to 1,200 plus in the Sapphire would have made that much of a difference. But it did, and it's all about traction and torque at the rear wheels. At these levels of acceleration, so much weight is shifted rearward that the front wheels aren't really contributing that much. In the Dream Edition, that meant the rear motor was maxed out, but the front motor was reducing its output to avoid wheel spin. Adding a second motor to the rear means the Sapphire now has enough power at the back that it can take full advantage of all of the traction it has at the rear, meaning maxing out all 4 tires. This is despite the Plaid having that cheetah mode thing where it rears back on its haunches for a better launch. But the fact is, the Model S Plaid just doesn't have enough torque to keep up. Haha! When was the last time you heard anyone say that? When was the last time you saw a 3-car race where a Plaid came in DFL? Though I have to give it credit, it finished 6.5 feet behind a $4 million 8-liter, 16-cylinder, 4-turbocharged monster. Pretty close. If you think the Chiron's slow 0 to 60 is because it's slow off the line, oh, think again. It's violent. The thing revs the engine, dumps the clutch, and does a 4-wheel burnout. It's brutal. But it all comes down to Tényleg kicsit olyan volt. An internal combustion engine can be adjusted in its output maybe a couple times a second. But an electric motor can go from full power to nothing 1,000 times a second. And that's what gives these things an advantage. The only reason the Chiron didn't win this race outright is this race wasn't long enough. Trust me, keep your foot in it long enough and that thing will leave the 2 EVs for dead. And then it runs out of gas. But it's probably faster than the jet that it costs more than.
It's settled then. Two 5-passenger sedans can beat or tie the world-beating carbon-tubbed 8-liter 16-cylinder quad-turbo French king of speed. So as far as quarter-mile drags go, I guess this was the final nail in the coffin for internal combustion. Holy shit, no it's not. We brought that motorcycle. Na az. Poop indeed, because the last time Ducati. we car against the Ducati Panigale V4 SP2, it was against a Corvette Z06, and the bike left the car for dead. But Moto America Supersport champion Josh Herron thought there was a little more left in the bike. So Ducati has come back with some suspension tweaks and clear guidance from corporate. Do not be easy on the clutch. Beat that Lucid for the lure of gasoline. Uha. I hope you appreciate just how completely insane this is. Today we have a Tesla, a Bugatti, and a Ducati all running a 9.3 second quarter. And to get that, Josh dumped the Ducati's clutch at over 10,000 RPM. That was just the beginning. Watch the front wheel as it skims the pavement practically the whole way down the track. De az autóba This szeg. was the limit. As fast as this 210 horsepower motorcycle can possibly accelerate without going as over tea kettle. And yet, a 5-passenger luxury sedan beat it. Lucid's 1,000 hertz traction control worked overtime practically the whole way down the track. At the line, both the Lucid and the Ducati were over that 155 mile an hour mark where the Germans said, enough is enough. And that happened in just 1,320 feet, not on a wide open stretch of Autobahn. Oh, this is a good time to stop and reflect. Because the sun went down on the track. Olyan egyen, nem is tudom, hogy mit mondjak, olyan egyenletesen gyorsult az autó, vagy nem tudom, mint hogyha így nem is autó lenne. Nem tudom, hogy mondjam. And now that Bugatti and Rimac are the same company, you can expect the Chiron's replacement to also be electric, which will then start a whole new chapter in speed. Speed may not be everything, but it's certainly something. And today that something is the Lucid Air Sapphire, which is the quickest production car we've ever seen. You couldn't even keep up with it. Yes! Jó, más, ezt Tiany kérte. Japán legolcsóbb kapszula hotel szobája? De figyelj, Japánban annyira nincs hely, hogy ilyen hangyafasznyi helyen szállásolják el magukat az emberek. Érted, ennek egy internet kávézó, ahol ott meg tudsz szállni. Hajime!
$25 egy nap. Aha. Az vicces azért. Ez annyira vicces amúgy, hogy így ez a cipő meg a bármit levesznek a lábukról, ez közben meg itt nem tudom, amerikai filmekben meg ugye a cipőben alszanak konkrétan. Húha. Mondjuk széket láttam már jobbat. Széket láttam már jobbat. De mi ez az ajtó? Kicsit kicsi, de igen, amúgy. Úgy értem, hogy tehát, ja. Az asztal, meg így a monitor, minden. Mint egy monitor nyilván. Ez a takaró. Uha. Mi ez a párna? Hát biztos van. Mondjuk kicsinek tűnt, de csak van egy 180 azért, nem? Hát ez jó van, nagyobb, mint gondoltuk. Vagy most lehet, hogy föl van ülve. Még kaják. WoW. WoW. Okok.
Ingyen curry rice, meg ingyen tojás. Zajt az nem ér, ez nagyon fura, így nem tudom. Amit nyilván helyet spórol, hogy tologatós, nem pedig nyitogatós, de... Ez olyan, amúgy ez olyan kellemes, nem? Ez kicsit olyan, mint hogyha ilyen... Vagy hát végül is svéd asztalos, úgymond. Ennek mindig van egy... Megvan a varázsa, hogy így, nem tudom, annyit szedsz, amennyit szeretnél. Mit csinál? Azt hittem. Az túl sok szósz, az túl sok szósz! Nincs kenyér a tojáshoz! De most azt kanállal eszi, emesz meg pálcikával? Ki nem eszik kenyeret a tojáshoz? Mert rántottához ki nem eszik kenyeret. Na, ezek legalább nem marvel fikák. Nyugi. Ezt én is akartam mondani, hogy nagyon közel vannak a szobák egymáshoz. Nem hiszem, olyan nagyon vastag lenne a fal, szóval így... Hát csak csöndben vannak. Aztán olcsóbb a kóla, mint nálunk. Original taste. Egy évvel ezelőtt lett feltöltve. De hát ez nem jelent semmit. Hát nem tudom, az volt a videóban, hogy az Internet Explorer akkor lett off, nem tudom mikor volt. Ez micsoda? Ez most a ködös fürdő, vagy ez most mi? $900 volt a Balatomon. Basszeg. Vizet vettem 700-ért. Isten.
Ó, nem tudom, hogy a többi helynek milyen árai vannak. De gondolom azért kemény, mert hogy ez így szuper olcsó ahhoz képest, nem? Lesznek ott is fúrnak, flexelnek. Itt is kenték délelőtt. 9-től már el se engedte a gombot. Egg muffin. Na, az a saláta, az aztán. Na. Az a saláta. Kérsz meg kis kaját, Dóri? Olyan salátát nem kapsz. De. Elvileg Szikerjó hoz nekünk a Mekiből kaját. Na, új mi van? Na, az! Na, mit kérsz, Dóri? Na! Na, eszünk meg itt. Kapsz egy olyan salátát. Ja, ez ennyi. De várj, Tian küldött még itt valami kajásat. Ebből úgyis kajára azért megkízés lesz. Kutyus is van. Úristen, na jó van, Tihany, ez szép volt. Damaszkuszi acél. Valami benne van a kamera a serpenyőben, vagy mi volt ez? Annyira közel volt, nem? Hogy arrébb ütötte. Miért fogja meg kézbe? Mr. Black Sauce. Miért meg kell bokrozni? Célzalás. Még a tűzbe is belenyúl.
Pifko. Viszlát. Uh-huh. Hát valami lepény volt ott az elején, nem? Valami lepény. Rakott paradicsomot? Vagy én nem tudom mi volt az. Amúgy igen, bazzeg. De erről a nagy megfigyelő. Nézd meg. De ez olyan GoPro, nem? Ami egy ilyen kis dobozkában van. Azért az a két kés az... Az a két kés az komoly. Éles. Ezt látná a Skyler. Az is lehet, hogy pingponglabda, nem? Hát nem, nyilván paradicsom. Egy kis rozmarin gecset. Bekerül a kamera kemencébe? Nem. Na jó, itt most én is azt mondom, hogy a paradicsom az elég fura ide bele. Uha. Hát valaki erre azt mondaná, hogy rendes fekete. Hát ez eléget.
Oda koszmálta. Hát azért nézd meg a belsejét. Hagyma. Ez meg nem hagy ki semmit, nézd meg. Velő. Hagymás velős alap. Lesz benne hús. A Mikivel egy ilyet. Miki ezt izé telecsurgatná fekete Miki szósszal, vagy mi a tökömmel. Fekete erős szósszal. És ezt belevágni egy lángosba. Hát az 3, 4. 4-be vágja. Mi megsüti valaki? Ferinc, megsütöd? Na itt egy másik, ezt is tényleg küldte. What do we got today again? Well, I got Wagyu right away from Wagyu. I'm going to make the best Asian style inspire stick sandwich. You guys gonna love children. Children, first step, very important. You know what I'm doing? I want to circulate it, the fat and the blood together so they evenly. First step. Hát ez szerintem nem csak hátul jött ki abból, hanem mindenhol. Look. I used to do that. Wait. Okay, let me take a deep breath. Okay. Wait. Oh, what the? We're talking about here? Spinning. Now you're getting it, right? That's the number one step. That was good. As you know, Wagyu steak has so much fat. I am going to render some of this fat, and I'm going to use all the fat for the rest of my cooking. You got the pure Wagyu fat here. Come over here. It goes down and let it render. Wow, look at the fat brown so nicely. All the fat is start rendering out. Leaks here. I'm cooking with the beef fat. I'm just stirring it up, stir. It's almost my signature. Everybody should know, children, right? Really nice and gentle. Because you know why? Because I don't want this to be hard and chewy. Drain all the fat back in here. Miso paste. Mi volt, szója babcsira, vagy mi volt az? Brown sesame seed, you know what it does? Kind of thicken up, you know, the miso paste. Stir, dry it out. A little bit of mirin, cook it until it can turn into a really nice paste. Óri hagyma volt. Oké. It's not finished yet. Look. Now we are barbecuing. You see the color? Wagyu steak, very pure. I don't even put salt in there or black pepper, nothing. We're gonna add that black pepper later because the miso already have the seasoning. A mások korholnak, gyűlölnek, és ezt ki is fejezik. Fordulj a lelkükhöz, nézz a mélyére, és lásd, milyenek az emberek. Akkor rájössz, hogy a rólad alkotott véleményük miatt nem kell nyugtalankodnod. De azért légy jó indulatú velük szemben, hiszen a természet törvényei szerint ők is a barátaid. You need it to rest for 7 to 10 minutes. Just let it chill, let the muscle relax, they're more tender.
Azért vártam azt a részt, hogy ez igazából az ő gondjuk, vagy az ő hibájuk, vagy mit tudom én. Now I got some beef fat. Just gently give a little touch. Not so much, you know, the Wagyu beef is so fatty already. This is what I'm looking for. I have mirin. I want to make a little mirin glaze. You know, when you see bubbles, you know the bigger bubble, it means the more sugar content. The smaller bubble, it means there more water content. Now it has a lot of big bubbles, and I think I'm going to stop right there. This is perfect. So we're going to look at that. Now I have this glazed mirin, roasted sesame seed. I have black garlic and ume. I'm going to make it combine together. Japanese mayonnaise. Ume, black garlic, and mayo. Almost got my fucking finger. Look, now this is a perfect coat of a Wagyu steak. Because you know why? When it's not red, it's pink, but it's still outside, it's just nice and seared, not chewy. You can feel the tenderness. You can feel the tenderness. Barbecue miso with some leeks on it. It's just a perfect. Az előző jobban tetszett. Az előző jobban tetszett. Nekem. A bit of arugula on the top. You fry it on the top. Black pepper. This is my fusion Japanese Western style stick sandwich. Should we try it, son? Yep. All right, we're gonna try it. First bite, first reaction. I like the saltiness of the miso. I was doubting you not putting any salt on the steak, but the miso gives it enough salt. Doesn't taste too fatty. So what's cutting the fat? The miso and the ume. Success. Now, do you have to rate it? Since you're doubting me. Did I say 10 fingers? Oh, yes, I know. Beállt tűzbe. It's not count his fingers, so 8. 8 out of 10. Oh, is it? No, it's really good. Thank you, son. So appreciated. Elkapta a golyót. Ez nem tudom mi, de ezt meg Csemege küldte. A man ate an 8-pound hamburger in 30 minutes. De miért? This is what happened to his organs. GF is a 40-year-old man presenting to the emergency room with severe abdominal pain. He tells the admitting nurse that a burning sensation was radiating through his upper back and that it felt like his stomach was inside his neck. 8 hours earlier, GF was participating in an eating challenge hosted by a local restaurant. Anyone who could finish their 8-pound hamburger within 30 minutes would not only get the burger for free, but they would get their picture tacked onto the wall. GF was a bit of a hamburger connoisseur himself, knowing meats and steaks. Nyugi, nem, ha olyan lesz, akkor nem nézzük. He knew it was his time to put on a show. Most people who tried the challenge would just make a spectacle and then chicken out and give up just after a few bites. The chef was reluctant to cook all this meat, but knowing that a serious burger enjoyer was here, it must be for real. So it is enough talking, and now it is time to grill this beautiful burger, so let's do it, the chef thought as GF calmed himself. Inside the dining area, GF was ready. The chef did a final check with the 73% lean beef meat and topped it with some cheese. The burger was brought out. GF took a good look. He was so hungry, and he grabbed the juicy burger and started biting. Nearby, restaurant patrons caught wind of what was happening. GF was putting on a show. He didn't think that he'd need to pace himself, he just kept biting. Anything that came up, he would push right back down as he could feel the burger juices dripping at the back of his throat. The burger was sitting like a rock at a position higher in his abdomen than normal, squeezing up through his chest. Csemege küldte. Ő a virdúd. But then pain started permeating through his body. He could feel something sharp in his upper back as he started to panic.
GF tried to wash everything down with some water. The burger just wasn't moving, but then it felt like the water was hanging around at the back of his throat, and then his stomach started cramping. GF grabbed the armrests of his chair. He felt like the burger was oozing out of his throat, but he also felt like it was stuck like a rock in his stomach. In the bathroom, GF was brought down to the ground. He did have some movement come up, but things just kept getting worse as he gets into his... Could be because there's an 8-pound hamburger sitting inside of him, but recently swallowed chewed ground beef shouldn't be that hard to the touch. What could be that hard to the touch is if the stomach perforated and is leaking gas from free air into his abdomen, something called pneumoperitoneum. Pneumo referring to air, and peritoneum referring to generally... Jó van, skip. Úgy döntöttem. Ezt letekülte. How hard are anime exercises in real life? Na, itt Takács is be tud kapcsolódni. In this video, we'll show you 15 moves from the most popular animes and mangas and rank them from easy to impossible. Of course, we will also show you how to practice and achieve these moves by yourself. So let's start right away with the easy exercises, and first we have squats. The squat is one of the most natural and comprehensive movements the human body is capable of. Squatting is a lower body dominant movement, but you will also need some of the upper body muscles to stabilize your spine. Squatting deep also requires some mobility and flexibility that many people, especially in the Western world, lost. The good news is, you can always regain this ability through consistent training and by simply including deep squat movement patterns into your daily life. Kis fogmosás közben. Besides this aspect, squats are relatively easy when done with your own body weight, so it should be no problem to do them even if you're not working out regularly. Next in the easy category are sit-ups. Sit-ups are a classic, old-fashioned exercise but have a bad reputation because they are often done wrong. To do it right, reduce the momentum as much as possible and don't pull your neck with your hands. If you want to train your abs in the first place without involving the hip flexors too much, it's still better to focus on different variations of crunches instead. És akkor elmondanám azt, hogy ennél jobb a lábemelés, de aztán jön a Takács és elkezdene mondani. Csak már nem jön Takács és nem mondja sajnos. This movement is considered a staple to effective workout routines. It's simple yet effective. Push-ups also target many muscles at once, but mostly work your chest, triceps and shoulders, while your core has to stabilize your body at the same time. If you can't do any push-ups yet, just start by doing them on your knees. Nem biztos, hogy ő a hang is. You get stronger. Talking about push-ups, the first exercise in the hard category are clapping push-ups. This exercise is mostly about explosive strength and requires a good push-up performance in the first place. So you need enough strength to be able to push yourself high enough from the ground, not only to do the clap, but also to move your arms back to the starting position. Proper joint control is also very important, so that you don't smash into your joints and stabilize your body on the way down. To learn this exercise yourself, improve your basic push-up count to about 15 reps and start practicing hand release push-ups to work on that explosive strength. If you want a more detailed guide to learn most of the exercises in this video, check our calisthenics online courses on calimove.com. No matter if you need more mobility, strength, or even balance, our day-by-day programs will get you results. Alright, we stick to push-ups with the next exercise, but this time done with only one arm. One-arm push-ups are more than twice as hard as the regular ones and require way more core strength and stability, especially when done with strict form. If you can't do this exercise by now, try easier progressions like archer push-ups or incline one-arm push-ups first. The next exercise in the hard category is the legless rope climb. The rope climb requires you to release one hand. Régen bazdmeg ezt mindenkinek, régen ilyet, úgy régen, hogy még nekem se, hát hogy még régebben annál is. Ilyet mindenkinek kell tudni csinálni. If you're doing it with straight legs in an L-hang, it even gets harder, because you need more mobility as well as abdominal strength to stabilize this position. Of course, this kind of rope climbing is very hard. So in order to reach this level, you have to make it easier to build up strength in the first place.
Helyes. Okay, let's move on to the very hard category. And here we start with handstand push-ups. Wall-supported handstand push-ups are already no piece of cake. Na, az faszom. Skyrockets the difficulty drastically. So you not only need a lot of shoulder strength to De push szerintem én is általános másztam utoljára kötelet. you also need good hand balancing skills to stabilize your body the whole time. Szerintem unálom. To learn this move, build the basic strength with pike push-ups, and of course work on your free handstand balancing skills as well. The next exercise are weighted push-ups. Push-ups with a 20 kilo weight vest are already not that easy, but imagine how hard it is to do it with another person on top. Of course, the difficulty varies a bit, depending on the body weight of the person you're pushing up and down. But even if this person is a lightweight, it is still pretty challenging. If you want to try this exercise, start practicing with a weight vest or try easier versions of the partner push-up. Hát tessék, Trixter, senki nem mondta, hogy egyből izével súlya nyom. The next exercise in the very hard category is the one-arm pull-up. This exercise requires an immense amount of relative strength, because you're pulling your complete body with just one arm. To be able to do that, you first have to master regular pull-ups to a point that you can do them with ease. After that, it becomes very important to work on your max strength with more advanced exercises like typewriter pull-ups or archer pull-ups. Next we got the bend arm planche to L-sit. Hát az ilyenhez mutatsz ki, hogyha nyomod a saját testsúlyoddal. Shoulder with core strength and lower body mobility. The bend arm planche is often mistaken for the elbow lever because they look very similar on the first view. In both exercises you hold your body in a horizontal position, but the bend arm planche is much harder because your elbows are besides the body while you support yourself on them in the elbow lever. When it comes to the L-sit, you need decent straight leg quad strength and mobility in your hips. The hardest part of this move is the fluid transition between the two elements, and this gets even harder the closer you are to the ground, especially if you have short arms. If you want to start practicing this exercise, start with parallel with easy height and break down the movement into easier progressions. Szerencsére nem történt még semmi. Next we have the famous Barkey pose. This move requires good wrist stability, shoulder strength, balance and some mobility. I just recently learned this pose and I always start every set by twisting my upper body and Úgy egy ideig erre azt mondták, hogy hallottam ilyet, hogy lehetetlen, ugye egy ideig azt hallottam. Ez már Tomiko volt. I also hold it with a more straightened arm, which needs a little more core strength. Dori így kezdi minden reggel, persze. The hardest part of the Barkey pose was to find the proper body position and the right center of gravity. In the beginning, I always fell towards my shoulder and it took me some time to balance myself correctly. If you've never tried this move before, I suggest starting with an easier progression and simultaneously work on your wrist stability as well as spine and hip mobility. Another pose from Barkey is done with crossed legs. This move could also be in the hard category, but what makes it so difficult is holding it on your thumbs. This kind of finger strength requires very specific training and also comes with a higher risk of injury. If Hát ez Bruce Lee csak, ez csak. Fists, it's way easier, but still not a beginner exercise. To be able to do it, you need good hip mobility, straight arm shoulder strength, and some balance. To build the foundation for this move, start with practicing the frog stand and switch to the tuck planche later. Of course, it's also important to work on your hip mobility to be able to cross your legs. Talking about mobility, the Barkey wall split is a nice exercise and looks like a mix of a front and side split. The major difference is that you need to take the position actively. So you hát szerintem a merevséggel a nagy problémák vannak mindenkinél. Vagy hát nem minden, biztos, hogy mindenkinél, de hogy... mobility than a split on the ground because your weight pushes you less down.
This move is beneficial for martial arts and you can learn it or support your progress by working with exercises like the horse stance, hurdle sit switches, the pancake, or the pancake side switch. Okay, now it's time for the impossible. Ezt akartam mondani, és mikor ez impossible? One arm handstand push-ups or one finger handstand push-ups. This take is a bit controversial, but we've seen no one until now that is actually able to do a clean, free one-arm handstand push-up. Dehogy ne, én láttam már Yeah, azért. if you're performing it with a very limited range of motion, like in Hunter x Hunter, De egy csomó van ilyen fönn YouTube-on. it's doable. But a real free one-arm handstand push-up is out of the question. Of course, this move gets even more unrealistic when it's done with just one finger or on your thumb. The next impossible exercise is the sword practice of Guts and Zoro. Guts' sword, called the Dragon Slayer, has an estimated weight of about 300 pounds, and let's not even talk about the weight that Zoro is moving in his training. To get an idea how hard this actually is, try some sword swings with a regular barbell without any kind of additional weight. If you grab the barbell with both hands on the further end, the difficulty skyrockets and it gets extremely hard to even just lift it up in the air. The last impossible exercise is Yujiro Hanma's swim practice. In the anime, he swims for a whole hour with an estimated speed of 20 kilometers per hour. To put this into perspective, no human that ever lived was able to hit a top speed of more than 10 kilometers per hour. This means that Yujiro is not only swimming twice as fast as the best Olympic swimmers, he also maintains this speed for 1 hour straight. Okay guys, if you want to master most of the exercises from this video, egykezes kézenállásban nyomást, azt azért biztos, hogy lehet. Like and of course subscribe and activate the notifications. My name is Alex and I'll see you in the next video. Ebből van valami durva, takás nincs ide. Baki, あなたはついに脳内分泌物エンドルフィンを手に入れた。でも喜ぶのはまだ早いよ。なぜならグラップラーにはさらにその先があるからよ。よし。その先の一線を越えられなければ一生真のグラップラーにはなれないわ。越えてやるぜ、一線を。やっちゃったよ。やっちゃったよ。人は死に直面した時、その一瞬に生涯の全てを垣間見るというの。その集中力は運動神経をはるかに超えるのよ。それが死に際の集中力。それを身につけなければ真のグラップラーにはなれないわ。バッキー、あなたにその一線を越えることができて。あっ俺バカじゃねえの。これじゃ本当に死んじまう。なんだこれ。そうか、これが死ってやつか。まるでスローモーションの中にいるみたいだ。Na fassa. 生きてやがるぜ。畜生。
És ez miért segít neki keményebbnek lenni? Majdnem megölte magát a túlélte. Na jó, most már akkor elég erős vagyok. Starfield AI. Ezt megint sem megekült. De ez csak fél perc. Nem, ezt nem lehet. Oh. What? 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 Okay. What the fuck? Damn! Yeah. És ez mi az, amit Gergi küldött? Green screen aztán jó. भारत में 315 लाख करोड़ से भी ज्यादा काला धन है। मुंबई पुलिस के हेड कांस्टेबल की लाश के साथ मुंबई पुलिस करोड़ों रुपए भी मिले हैं। आज राजनीति में सबको इनसिक्योरिटी है, इसलिए सबको अच्छा। सिक्योरिटी है। मुझे कौन मारेगा? उस गुरुजी के एक एक उम्मीदवार की उम्मीद पे वार करेंगे। सिंघम साहब! सिंघम मराठा है, मराठा। सीधी बात, सबकी उल्टी गिनती चालू। De ez még csak nem is szupererős, ez csak akciósztár. इन्वेस्टिगेशन क्या करना है? तेरी टीम का कांस्टेबल पैसों के साथ पकड़ा गया है। अगर ऐसा है तो आईटी शपथ ये वर्दी उतार कर फेंक दूंगा। तेरी गति पे ब्रेक लगा बाजीराव। तेरी कुंडली मेरे हाथ में है। और तेरी कुंडली मेरे हाथ में तब से है जब से तू गेटी गैलेक्सी थिएटर के बाद टिकट ब्लैक करता था। तो फिर किस काम की वर्दी जो एक पुलिस वाले को मजबूत नहीं मजबूर बनाती है? जिसमें है दम तो वक्त बाजीराव सिंघम। आ रहा हूं मैं। Hát most látom, hogy Mikinek van